Szevasz. Szóval, Hogy hívnak? Markus arra. Te vagy Picsúnak a testvére, igen? Igen. Na, lenne az a pár kérdésem, ha szabad-e? Szabad. Na. Arra lenne kíváncsi, hogy Igen. hány éves vagy? 15. Milyen évben születtél? 2020. Hányadikon? 3-a. Milyen hónapban? 31. Hónap? Milyen hónapban? Szeptember 1. Hányadika? 4. Jó. És azt szeretném megkérdezni, hogy hány kilóra születtél? 40. 40 kilóra születtél? Nagyon jó. Hosszasság mennyi? 21. De mi 21? Hosszása? Igen. Hát 24. De mi 21? Centi, milliméter vagy méter? Méter. 21 méterre születtél? Igen. És amikor annak a hasába, hogyan vetted a levegőt? Így. De mind keresztül vetted a levegőt? Mind keresztül? A púpon. És hol vécéztél? Hol mentél vécére? Kakalni? Hol kakaltál? A hasába. Hasába. De hova? Gyomrája. Igen? De se jártál ki vécére, vagy hogy? Na? Jó. Meg azt szeretném kérdezni tőled, hogy mondd ki, hogy Mobile Fox member. Mobil megfendő. Mobile Fox member. Mobil megfendő. Egyszer magyar Mobile Mobil. Fox. Box. Fö. Fox. Box. Fox. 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 Member. Megmondni. Mobile Fox member. Mobil megfendő. Fehér és a kis shaken espresso. Csak is megmondoztam. Sárga bögre, görbe bögre. Sárga bögre. Megszentségteleníthetlenséges kétekért. Megszentelték keleti mécs. Megszentségteleníthetlenséges kétekért. Sejt, tő, tökventi kelenti. Jó, szevasz. Szevasz.